the 2 days have been so rich and so full of love. Az elmúlt 2 nap nagyon gazdag volt és tele szeretettel. It's a great honor for me to be here. Nagy megtiszteltetés számomra, hogy itt lehetek. And I bring greetings from my wife, Sylvia. És üdvözletet hozok a feleségemtől, Szilviától. And from the leadership of FCF. Az FCF vezetőitől. And from my church in Germany. És a németországi gyülekezetemtől is. I've had one theme on my heart for this morning. A ma reggeli alkalomra egy témát hoztam nektek, ez van a szívemen. And I've been thinking about what it means to build the church. Azt foglalkoztat, hogy mit is jelent az, hogy felépíteni egy gyülekezetet. We know that the church is not the building. Tudjuk azt, hogy az egyház, a gyülekezet nem az épület. That we are the church. Mi vagyunk a gyülekezet. And we know that God is a builder. És azt is tudjuk, hogy az Úr egy építő ember, vagy munkás. That Jesus was a builder in every way. És Jézus is építő volt minden jelentésében a szónak. Even in his earthly ministry, he was a carpenter. Hiszen a földi elfoglaltsága szerint ő egy ács volt. This took 12 men and built something that continues until today. Jézus 12 férfival felépített valamit, ami továbbra is épül, még napjainkban is. He did it in 3 years, little more than 3 years. Valamivel kevesebb, mint 3 év alatt végezte a munkáját. With 12 men. 12 férfival. And then actually it was only 11 men after Judas took his life. Akik valójában csak 11-en voltak, miután Júdás meghalt. I mean, that is a huge accomplishment. Ez egy hatalmas nagy eredmény. To build something with 11 men in a little over 3 years that will last 2000 years. Hatalmas nagy eredmény felépíteni valamit kevesebb, mint 3 év alatt, ami több mint 2000 évig is tartja magát. And we are aware that when Jesus said, when he leaves, he's going to prepare a place for us. És azt tudjuk, hogy amikor Jézus távozott, azt mondta, hogy előre megy és elkészít számunkra egy helyet. And I had the privilege of doing a messianic Jewish wedding. Egy messiási zsidó esküvőn volt szerencsém részt venni. They were Christians, but they wanted the wedding to be done in the Jewish way. Keresztények voltak, de a zsidó hagyományok szerint akartak összeházasodni. So I had to research, you know, what went on when a young Jewish couple were engaged and to be married. És ugye én adtam össze őket, úgyhogy tanulmányoznom kellett azt, hogy a hagyomány szerint hogyan jegyezték el egymást, és mi történt az esküvőn. And I found so many parallels to Jesus and the church. És rengeteg párhuzamot találtam. And when a young man was engaged to his wife to be, a Jézussal és az egyházzal együtt, mert amikor egy fiatal ember eljegyzi a jövendőbeliét. One of the things he had to do was to build the place they would live. Az az első dolga, hogy felépítse azt a helyet, ahol élni fognak. And to even the bedroom where they would sleep. És természetesen a hálóhelyet is, a hálószobát előkészíteni, ahol aludni fognak. And so the groom was busy working on this. És a vőlegénynek ez volt a feladata. And only his father
knew when everything was ready. És csak az édesapja tudott róla, hogy mikor készült el. And that's, you know, that's the same when Jesus said, no man knows the hour and the day when he will come to get his bride. És ez egy párhuzam azzal, amikor Jézus azt mondta, hogy senki sem tudja a napját és az óráját annak, hogy mikor fog eljönni a mennyasszony. Only the Father in heaven. Csak az Atya a mennyben. Jesus doesn't even know the exact time when he's coming back. Jézus sem tudta a pontos idejét annak, hogy mikor fog visszajönni. He's waiting for the Father to say, son, it's time, now go get your bride. Az atyára vár, hogy azt mondja neki, fiam, itt az idő, menj el a mennyasszonyért. Until that time, he's preparing a place for us. És addig, ameddig ezt nem mondja az Atya, Jézus előkészíti számunkra a helyet. That where I am, there you may be also. Ahol én leszek, te is ott leszel. That, to me, there was so much symbolism. Nagyon sok, tehát nagyon gazdag szimbolikája van ennek. And this idea of the bride building this place. Annak, hogy a vőlegény felépíti ezt a helyet. And the more I thought about God and Jesus being a builder, it began to make sense to me. És így, miközben gondolkodtam, egyre érthetőbbé vált az, hogy az Atya és Jézus miért építők. And I asked God to give me a building mentality. És megkértem Istent arra, hogy egy építő jellegű hozzáállást adjon nekem, gondolkodásmódot az Úr. We know, all of us Christians are very aware that it is God who builds His church. Mi keresztények nagyon is tisztában vagyunk azzal, hogy Isten építi a gyülekezetet. Most of us would agree with that. A legtöbbünk egyetért ezzel. But what sometimes we don't understand is that we also have a part in it. Az, amit nem értünk meg gyakran, az az, hogy nekünk is részt kell ebben venni. That we actually are also building the house of God. Hogy mi is építjük Istennek házát. God is not going to do it without us. Mert Isten nélkülünk nem fogja csinálni. Even though we can't do it without Him, He will not do it without us. Mi képtelenünk vagyunk rá nélküle, ő meg nélkülünk nem fogja csinálni. And so He wants us to have a mindset of being a builder. Tehát azt szeretné, hogyha úgy gondolnánk magunkra, mint építőkre. Turn to 1 Corinthians 3. 1 Korintus 3-as. Now, the Apostle Paul is talking about his own ministry. Pál apostol a saját gyülekezetéről, illetve szolgálatáról fog beszélni. 1 Corinthians chapter 3 and verse 9 and 10. A 9-es, 10-es igeversek. It says, "For we are God's fellow workers, you are God's field, you are God's building. According to the grace of God which was given to me as a wise master builder, I have laid the foundation, and another builds on it, but let each one take heed how he builds on it." Mert Isten munkatársai vagyunk, Isten szántóföldje, Isten épülete vagyunk. Az Istennek nékem adott kegyelme szerint, mint bölcs építőmester, fundamentumot vetettem, de más épít rá. Kiki azonban meglássa, mi módon épít rá. So Paul says, we work together with God. Tehát Pál azt mondja, hogy együtt dolgozunk Istennel. And then Paul says, I am a wise master builder. Aztán Pál azt mondja, hogy bölcs építőmester vagyok. So he understood, he had a very clear sense of what his calling was. Vagyis Pálnak nagyon világos volt az, hogy mire is hívta el Isten. He was in the building he was in the business of building God's house. A Isten házának építésében vett részt, ez volt a biznisz, amiben részt vett. And his main job was to lay a foundation. És a fő feladata az volt, hogy az alapokat letegye. That others could build upon. Hogy az alapra tudjanak építkezni a többiek.
You know, if the foundation is right, that is very important. Mert hogy a megfelelő alapok nagyon fontosak. You can build the most beautiful house, but if the foundation isn't right, you've got a problem. Bármilyen gyönyörű házat föl lehet húzni, de hogyha rosszak az alapok, akkor baj van. So Paul said, I laid the foundation. Tehát Pál azt mondja, hogy én vetettem a fundamentumot, az alapot. But the house isn't finished. Somebody else has to come and build on top of that. De a ház még nincsen kész, másnak kell jönnie, aki elvégzi a maradék munkát. And we know that Paul, everywhere he went, he planted churches. És tudjuk azt, hogy Pál bárhova is látogatott el, ott gyülekezetet alapított. And then he stayed with them and trained them. És velük maradt egy ideig, és kiképezte őket. And then he put faithful elders over those churches. És aztán választott közülük hűvezetőt is. Really today, elder, sometimes we don't use the word elder that much. Manapság már nem használjuk az idős kifejezést. But it's actually more in the Bible than pastor. De ez a kifejezés a vezetőre gyakrabban előfordul a Bibliában, mint a pásztor szó. I believe that an elder and a pastor are much the same. Úgy hiszem, hogy az idősebb, bölcsebb ember és a pásztor nagyjából ugyanaz. It means those that, care for the flock. Ők azok, akik gondoskodnak a nyájról. And so Paul could start a church and move to the next place. Így tudott Pál tovább haladni, hogy egy másik helyen új gyülekezetet alapítson. And he left the church in good hands. Mert tudta, hogy jó kezekben fogja otthagyni a gyülekezetet. And they continued to build on the foundation. És hogy tovább fognak építeni az alapra, amit ő lefektetett. As did other teachers and prophets. Ahogy más tanítók és proféták is tették. But he was telling them, be careful that you build upon the foundation only the things from Jesus. De azt arra azért fölhívta a figyelmet, hogy az lefektetett alapokra csak olyan dolgokat építsenek föl, ami Jézus szerint való. Because it says in verse 11, for no other foundation can anyone lay than that which is laid, which is from Jesus Christ. A 11-es igevers azt mondja, mert más fundamentumot senki nem vethet azon kívül, amelyet vettetett, mely a Jézus Krisztus. So be careful what you build on top of that. Tehát felhívta a figyelmet arra, hogy óvatosan kell építkezni. And don't try to change the foundation. Arra hívta föl a figyelmet, hogy nem szabad megváltoztatni az alapokat. It's a good foundation. Mert hogy jó. It's the foundation is Christ. Mert jó az alap, mert Krisztus az alap. And there's no other foundation. És ezen kívül nincs más alap, amire építhetünk. And so I thought about all the times in the Bible when somebody built something. Once again, please. All of the places in the Bible where someone built something. Okay. Tehát a Bibliában több helyütt is említve van, hogy valaki épített valamit. We read early on that Noah built an ark. Például, hogy Noé épített egy bárkát. God told him to build an ark. Mert hogy Isten azt mondta, hogy építsen egy bárkát. Nobody had ever built an ark. És előtte még senki nem épített bárkát. But God gave him the specifications. De Isten a pontos részleteket megadta neki, hogyan kell. And I think it took him 120 years to build the ark. És úgy emlékszem, hogy 120 évig tartott, míg felépítette azt a bárkát. That was quite a building project for one man. Igen, nagy projekt volt ez egy darab embernek. Who had never built an ark. Aki soha nem épített előtte bárkát. Who didn't have any other blueprints from other ark builders. És nem is állt rendelkezésre neki tervrajz más bárkaépítőktől. God showed him how to do it. Isten mutatta meg neki, hogy hogyan kell csinálnia. And it had never rained. És nem esett az eső. I mean, this was the oddest thing that had ever been built. The most strange thing. Yeah. És mivel ugye addig az eső sem nagyon esett, ezért ez volt a legfurcsább dolog, amit valaha is felépíthettek. But God said,
I need someone to do this for me. De Isten azt mondta, hogy kell valaki, aki ezt elvégzi számomra. And Noah found grace in the eyes of the Lord. És ezért, hogy Noé ezt megtette, dicsőséget talált Istennél. And then we read about some people who tried to build a tower up to heaven. Aztán ugye olvashatunk arról, hogy a bábeli tornyot meg akarták építeni. But we know that their hearts were evil. De azt is tudjuk, hogy a szívük gonosz volt. And they began to build the tower. Elkezdték építeni a tornyot. And they were of one language and they had one single purpose. És egy nyelven beszéltek mind, és egy darab céljuk volt. And God says an interesting thing. Hogy feljussanak a mennybe, és Isten érdekes dolgot mond. He said, I must go down there and confound the language. Azt mondja, hogy le kell mennem oda, és összezavarni a nyelvüket. Because nothing that they put their hand to, they will be able to do everything they choose to do. Különben mindent meg tudnak tenni, amit csak akarnak. And so God had to stop this project. Istennek meg kellett állítani ezt a projektet. So it's in the heart of man to build something. Vagyis az ember szívében benne van ez a kívánság, hogy építsen valamit. And if we have unity, there is nothing that can keep us from building something. És hogyha egységben vagyunk, akkor semmi sem tarthat minket vissza attól, hogy fel is építsünk valamit. Especially if God's in it. Főleg akkor, hogyha Isten is részes ennek a dolognak. Psalm 127:1. 127:1. 127. Zsoltár 1-es. It says, unless the Lord builds the house, the laborers labor in vain. Azt mondja az igevers, hogyha nem Isten építi a házat, akkor a munkások hiába dolgoznak. Unless God's in the plans. Tehát, ha nincs benne Isten a tervek között, we build. It's foolish for us to build something. Akkor botor dolog felépíteni bármit is. But if God, you could say it the other way. If God is in it. Megfordítva mindezt, mondhatjuk azt is, hogyha Isten benne van, then we are building something with Him and for Him. Akkor az ő segítségével és az ő számára építünk valamit. And I believe that we're living in the end days. Hiszem azt, hogy az utolsó napokat éljük. And I believe that God is still wanting His church to be built. És hiszem azt is, hogy Isten még mindig azt akarja, hogy építsük a gyülekezetét. The Bible says that the Temple of Solomon was beautiful. A Biblia tanúsága szerint Salamon temploma gyönyörű volt. Have you ever read the story of all the gold and all of the expensive materials that Solomon put into that temple? Olvastátok-e valaha a történetet, hogy Salamon mennyi aranyat, drágakövet használt föl? It's amazing how much material, the value of that material. Elképesztő, hogy milyen értéke volt azoknak az anyagoknak, amiket felhasználtak. I don't believe anything has been built materially equal even to this day. Úgy hiszem, hogy ilyen értékben semmit sem építettek azóta sem, mint Salamon temploma. Where everything was literally covered with gold. Hiszen szinte mindent arany. Tons of gold. Több tonna aranyat használtak. And all of the other precious jewels and things that was put into it. És nem beszélve azokról a drága kövekről, amiket még felhasznált. And kings traveled to view the temple. Királyok látogatták meg Izraelt, hogy megnézzék a templomot. We remember the Queen of Sheba who came and looked. She had heard rumors about the temple. Még Sába királynője is, hiszen hallott híreket arról a templomról. She had heard rumors about Solomon. És Salamonról is hallott természetesen szóbeszédek. And you know, she thought it was exaggerated rumors. És úgy gondolta, hogy túlzás az, amit beszélnek. But when she got there and saw it for herself.
De amikor odaért és maga látta, it says her breath, she was breathless. azt mondja a Biblia, hogy elállt a lélegzete is. She was totally amazed. Teljesen lenyűgözte, amit látott. And she said, it's way more than what they told me. És azt mondta, hogy sokkal különlegesebb mindaz, amit lát, mint amit hallott. And she wasn't only impressed with the temple. És nem csak a templom nyűgözte le. She was even more impressed with how the servants of Solomon served in the temple. Az még inkább lenyűgözte, ahogy Salamon szolgái szolgáltak abban a templomban. They were at peace and they were doing it with joy. Hogy békességük van, és hogy boldoggal végzik a munkájukat. And that to me, I was like, wow, that's the real message here. És szerintem ez az igazi üzenet itt. Because when God asked Solomon, what can I give you? Mert amikor Isten megkérdezte Salamont, hogy mit adhatok neked, and Solomon could have asked God for anything. És Salamon bármit kérhetett Istentől. But he said, I ask for wisdom to rule this great people. Salamon azt mondta, hogy bölcsességet kérek, hogy uralkodhassak ezek fölött, a csodálatos emberek fölött. So even Solomon was thinking about leading and building people. Salamon is azzal volt elfoglalva, hogy vezesse és építse az embereket. The building was just a part of that. Az épület, amit megalkottak, csak része volt mindennek. But the people were so important to Solomon. Az emberek voltak fontosak Salamon számára. People of God. Isten emberei. And how that they would serve the Lord. Hogy szolgálják Istent. In unity. Egységben. And do everything that would bring God glory. Hogy olyan dolgokat csináljanak, ami dicsőséget hoz Istennek. And then we discover in the New Testament az Új Szövetségben that the new temple of the new covenant azt találjuk, hogy egy új templomot építenek az Új Szövetség számára. That's what we are a part of. Ennek a gyülekezetnek mi vagyunk a we are the new temple. Mi vagyunk az új templom. Not built with human hands. Amit nem emberi kezek építettek. Jesus said this temple is more glorious than the old temple of Solomon. És Jézus azt mondta, hogy ez a templom sokkal dicsőségesebb, mint a régi templom, amit Salamon számára építettek. Ugye Hégen arról beszélt, hogy lesz valami győzedelme a gyülekezetnek. I believe that before Jesus comes, the church is going to be at its very best ever. És úgy gondolom, hogy mielőtt Jézus visszajönne, a gyülekezet a legjobb formájában lesz. I think we're going to see two things happen. Úgy vélem, két dolog fog történni. We're going to see the one church that is like the counterfeit church, the fake church. Bocsánat, hogy így mondom, egy kamu gyülekezetet. The Bible talks about it, the great whore of Babylon, like a prostitute. Ja. Próbálom lefordítani. Tehát a Biblia ugye beszél a babiloni néniről. A church that doesn't have the Spirit of God. Egy olyan gyülekezetről, aminek nincsen, tehát amiben nincs ott Istennek szelleme. They might claim to know God. They might have a form of religion. Valamiféle vallásosságot mutatnak. But they don't preach the word. They don't have the Holy Spirit. De nem az igét tanítják, nincs náluk ott a Szent Szellem. We know that that's been prophesied in the end time. És tudjuk, hogy ez van megprofétálva a végidőkben. But there's also going to be the glorious church. Emellett lesz egy dicsőséges gyülekezet. The bride of Christ. Isten Jézusnak mennyasszonya. Without spot or wrinkle. Ami szeplőtlen lesz. The one that's been preparing herself. Amelyik előkészíti magát. To be with Jesus. Hogy Jézussal legyen. That's who we get to be a part of.
Ennek leszünk mi a részei. It's just like for there to be an antichrist, there must be a real Christ. Vagyis az Antikrisztus mellé kell egy igazi Krisztus is. For there to be a dirty prostitute woman, there has to be the beautiful bride. Egy mocskos prostituált mellé kell egy szeplőtlen mennyasszony is. You understand what I'm saying? Értitek, amit mondom? We're going to have both Mind a kettő lesz. on the earth before Mind a kettő Jesus itt lesz a comes. földön, mielőtt még Jézus visszatérne. And so, what is this? What does this mean for us? Mit jelent ez számunkra? What has to happen for this church to become so glorious? Mit kell tennünk a gyülekezettel, hogy ilyen dicsőségessé váljon? I mean, we still look somewhat divided in the world. A világban még úgy néz ki, hogy egy kicsikét meg vagyunk osztva. It still looks like our wedding dress has some wrinkles in it. És úgy néz ki, hogy még nem egészen makulátlan a mennyasszonyi ruhánk. Amen. We still got some cleaning up has to happen. Még egy kis takarításra szükség van. Kell válnia, és Jézus felé kinyílnia. Jesus wants the bride that wants him. Egy olyan mennyasszonnyá kell válnunk, aki a vőlegényét óhajtja. Jesus doesn't want a one-night stand. He wants our whole heart. Szóval Jézus nem egy egyéjszakás kalandra vágyik, hanem a teljes szívünket akarja. Because he's married to us forever. Hiszen ő a házastársunk, tehát a házastársunk lesz örökre. And that's the mystery that Paul talked about. Erről a dologról beszélt Pál. That's what Ava talking about, having a good marriage. Amiről Éva is beszélt, a jó házasságról. A good marriage is the picture of Jesus in his church. A jó házasság az Jézus és a gyülekezete. Hallelujah. Amen. Hallelujah. So, back to this idea of building. Térjünk vissza az építés gondolatához. I believe that God is putting the stones in the right place. Hiszem azt, hogy Isten a építőköveket a megfelelő helyre teszi. To make this beautiful building. Hogy elkészítse ezt a gyönyörű épületet. To make this beautiful temple. Felépítse ezt a gyönyörű templomot. You know, it talks about all of us being different and having different gifts. És arról is szó van, hogy mindannyian különbözőek vagyunk, és különböző ajándékaink vannak. But then it says, God has placed every member in the body as it has pleased him. De az ige azt is mondja, hogy Isten úgy helyezte a gyülekezeti tagokat egyenként, ahogy az neki jó. And I think there's some stones or some parts that are not yet where they should be. Úgy hiszem, hogy néhány építőkő még nem a megfelelő helyén van. I think God is still getting the stones ordered in this great house. Isten még rendezgeti a köveket, az építőköveket ebben a házban. So that we'll recognize it as the house of God. Hogy felismerjük, hogy ez Istennek háza. So that people will go, wow. És az embereket lenyűgözze. Is that the people of God? Ezek Isten emberei? I don't believe there will be any way for us to hide the fact of who we are. Nem lesz lehetőségünk sem eltitkolni, hogy kik vagyunk. I believe we will stand out. Ki fogunk lógni a sorból. Because the glory of God will be so strong. Mert Isten dicsősége olyan hatalmas lesz rajtunk. As everyone takes their place where God wants them. Ha elfoglaljuk a helyünket ott, ahová Isten rendelte. When each one of us discovers who we are in Christ. Ha mindannyian felfedezzük azt, hogy kik vagyunk Krisztusban. And we quit hiding over in the corner. Ahelyett, hogy bujkálnánk a sarokban. Where we say, yes, I'm the stone in the house of God. És végre azt mondanánk, hogy igen, mi vagyunk a kövek Isten házában. And I have found my place of service. És megtaláltam a szolgálatom helyét. And in 1
Peter, he understood this idea. Péter apostol értette ezt az első levélben, Péter apostol első levelében. Yeah, I did that with one finger. 1 Peter 2:5. 1 Péter 2:5. It says, "You also, as living stones, are being built up a spiritual house, a holy priesthood to offer up spiritual sacrifices acceptable to God through Jesus Christ." Okay. Tehát a 2:5-ös igevers azt mondja, ti magatok is, mint élőkövek, épüljetek fel szellemi házá, szent papságá, hogy szellemi áldozatokkal áldozatok, amelyek kedvesek Istennek a Jézus Krisztus által. So Peter has this revelation of us being living stones. Péternek ez a kinyilatkoztatása, hogy mindannyian élőkövek vagyunk. I'm trying to, in my mind, see what a living stone looks like. Próbálom elképzelni, hogy hogyan is nézhet ki egy élő kő. Is it breathing? You know, is it? Lélegzik? It's kind of a contradiction. Ez egy ellentmondás. Here's what I believe. Elmondom, mit gondolok. I believe the living part is like the Holy Spirit. Az élő része a Szent Szellem. The life. Az az élet. You know? And so the church, we know the church is alive with the life of God. Tudjuk azt, hogy a gyülekezet azért él, mert Isten élete van benne. We've seen what God can do by His power. Mert szemtanúi voltunk annak, hogy Isten mire képes az ő hatalma által. We've seen great moves of God. Láttuk, ahogy mozdul Isten. So we've seen the living heart of God. Tehát láttuk Isten élő részét. The part of you that the living stone, the living God. Ez lenne az élő kő. But then the stone is something very, very hard. Ugyanakkor fizikailag a kő egy nagyon kemény dolog. Didn't Jesus say, Peter, you're a rock, Peter. Azt mondta a Péternek is, hogy te egy szikla vagy. And on this I'm going to build, on this confession I'm going to build my church. És erre a kőre, erre a megvallásra fogom építeni a gyülekezetemet. And the gates of hell will not prevail against it. És a pokolnak kapui nem fognak győzedelmeskedni fölötte. So the church that Jesus is building is totally indestructible. Tehát az a gyülekezet, amit Jézus épít, teljes mértékben elpusztítható. The church that Jesus is building, the devil cannot destroy. Ezt az épületet az ördög nem tudja elpusztítani. And so we want to let him build this church. Hagyjuk, hogy építse ezt a gyülekezetet. And we as living stones, we find our place in the church. És mi az élőkövek találjuk meg a helyünket Or we let ebben az épületben. him place us where he wants us. Vagy hagyjuk, engedjük meg neki, hogy oda helyezzen minket, ahová valók vagyunk. I would never have dreamed that I would be in Germany. Soha nem gondoltam azelőtt, hogy Németországban leszek. That I would travel to countries such as Hungary. Vagy olyan országokba fogok ellátogatni, mint Magyarország. I would have never dreamed as a child this. Gyerekként soha nem álmodtam ilyesmiről. I was in my life. Úgy hiszem, hogy Isten élete volt a kezem fölött, vagy Isten keze volt az életem fölött. And I never knew who prayed for me to be saved. És nem tudom, hogy ki imádkozott azért, hogy To say, how did I get to Hungary? How would I ever get to Hungary? Aztán azon gondolkoztam, hogy kerülök én Magyarországra. Thinking about my past and all of that. Főleg, hogy így a múltamról beszélek, meg gondolkodom. God has a plan. Istennek terve van. For your life, for my life. Az életetekre. It's not something I decided for myself. Ami velem történt, az arról nem én döntöttem. I have just trusted him to lead my steps every day. Csak bíztam Istenben, hogy vezeti az utamat. I did not want to be in Germany so many years. Németországban sem akartam ilyen sokáig tartózkodni. Because I love my country, I miss my country.
Mert szeretem a hazámat, és hiányzik is. But I always knew God was leading me to stay in Germany. De tudtam, hogy Isten azt mutatja nekem, hogy maradjak Németországban. And I like Germany. Germany's a nice country. És szeretem Németországot, kedves ország. I've been in many countries. I like to go to Germany. Sok országban voltam már, szeretek Németországban menni. It's a lot like Hungary. It's a good country. Jó ország, hasonlít bizonyos dolgokban Magyarországon. But it wasn't my plan. De nem az én tervem volt. I just let him lead me and put me where he wanted to. Csak hagytam Istent, hogy oda vezessen, ahová el akart vezetni. And we have an international church. Nemzetközi gyülekezetünk. My elder is from Zambia. Ő Zambiából való. And his wife is from East Germany. A felesége pedig Kelet-Németországból. And we have people from different places. Különböző helyekről jöttek az emberek a But gyülekezetbe. God has brought us together for some special purpose of His. De Isten a maga különleges céljára összegyűjtött minket. It wasn't our plan. Egyikünk sem tervezte így, It was God's plan. hanem Isten tervezte így. And think about that when you are in your area, in your city, in where you are. Erre gondoljatok, amikor a saját városotokban vagytok, a saját környezetetekben. You are not there because it's your plan. Nem azért vagytok ott, mert ez a ti tervetek volt. Or the people that God sends to your church. It wasn't their plan. Vagy azok az emberek, akik belépnek a gyülekezetbe, az nem az emberek tervezték, az Isten terve volt. God led them in the door. Isten vezette el őket az ajtóig. And some of them you just know that there's something special about them. És tudod, hogy némelyikről egészen pontosan, hogy különlegesek. You know that they're one of the stones that belongs in your church. Tudod, hogy ők azok a kövek, amik a gyülekezetedbe tartoznak. One of those living stones. Egyik az élő köveknek. And I've asked the Lord, what does this mean? Isten kérdezem, hogy ez mit is jelent? And he told me a stone is something very, very hard. Mármint, hogy a kő. És Isten azt mondta, hogy a kő az egy nagyon kemény dolog. He said, I want the church to have structure. Azt akarom, hogy szerkezete legyen It should have structure. a gyülekezetnek. It shouldn't just be alive, it should be alive and able to move. Nem csak azt akarom, hogy éljen, hanem éljen és mozogjon. And then I got the picture of a baby, how it is born. Aztán egy olyan képet mutatott nekem, tehát a gyermekszületésről mutatott nekem. And God said, when the baby is born, it has a little skeleton. És azt mondta Isten, hogy amikor a baba megszületik, akkor a gerince, a csontváza még nem fejlett. And as the baby grows, the skeleton grows. És ahogy a baba növekszik, úgy a csontváza is növekszik. Its bones are growing. Növekednek a csontjai. So it can support the life of the baby, of the child. És azért, hogy tudja támogatni az ő fizikai létezését. It's not the main thing you see when you look at the person. Mégis nem a csontokat látod először, hogyha ránézel egy emberre. But without the structure, the person could do nothing. De a csontszerkezet nélkül, a csontváza nélkül az ember semmit nem tud csinálni. We would be like a jellyfish. Olyanok lenni, mint a zselék. we would have no ability to move and to serve and to do the things. A csontok nélkül, a csontjaink nélkül nem lennénk képesek mozogni, elvégezni a munkánkat. But the Lord said it's like in the church. I need structure in the church. Tehát a kövek erre kellenek, mert kell egy szerkezet. I'm like, Lord, what kind of structure? What do you mean? Mire gondolsz, Uram? Kérdeztem én. Well, he says, well, you need some order and you need some plans, some strategy. És azt mondta nekem Isten, hogy valamiféle rendre szükség van, egy tervre, stratégiára, amivel dolgozol. You need to find out who's good at what. Ki kell derítened azt, hogy melyik ember miben jó.
And people who love children should serve in the children's church. Azok, akik szeretik a gyerekeket, a gyerekeknek kell, hogy szolgáljanak. And people that can play music, they should be playing music. Akik tudnak zenélni, azok zenéljenek. And people that can teach, they should teach. Akik tudnak tanítani, azok tanítsanak. And all of the different gifts should be doing what they do. Mindegyik a külön ajándékával kell, hogy dolgozzon. But everything done in decency and in order. De mindent szépen rendben kell csinálni. So that the structure is not there to kill the life. Tehát a struktúra, a szerkezet nem azért van, hogy megölje az The életet, structure is there to support the life. hanem azért, hogy támogassa az életet. And so we need structure and the Spirit of God. Tehát kell a rend, és kell Istennek szelleme. We shouldn't be afraid of structure. Nem kell, tehát nem szabad félnünk ettől a szerkezettől, ettől a rendtől. We shouldn't be afraid of even having some rules if we have to. Még attól sem kell félni, hogy vannak szabályok, amiket meghozunk. The elders come together and pray, and sometimes we have to settle a disagreement. A vezetők összegyülekeznek, imádkoznak, de olykor akár félreértéseket, konfliktusokat kell megoldanunk. Sometimes as the church gets bigger, different questions come up. És előfordul az, hogy ahogy növekedik a gyülekezet, újabb és újabb kérdések merülnek fel. I remember one time to love God and to love your neighbor. Mert a fő szabály az, hogy szeresd Istent és szeresd a fele barátodat. And that covers most of it. És ez a legtöbb problémára megoldás. But every once in a while you have to address a specific situation. De olykor egy különleges helyzetet kell megoldani. It's interesting in the writings of Paul how many specific situations had to be addressed. És Pál apostol írásaiból is kitűnik, hogy mennyi különleges kérdés merülhetett fel egy gyülekezeten belül. Much of our Bible was written because of specific situations. A Bibliának a nagy része ilyen különleges helyzetek miatt íródott. Problems that came up. Problémák, amik felmerültek. And then Paul had to give some instruction. És Pálnak valamiféle irányelvet kellett adnia. Which helps us serve us today as a guideline for things. És ugyanezek a dolgok adnak nekünk utasítást, vezérfonalat arra, hogy hogyan csináljuk a dolgokat. But structure is very important. A szerkezet nagyon fontos. Otherwise the life that God gives us can sometimes not benefit us. Mert hogyha nincs meg a megfelelő szerkezet, akkor az az élet, amit Isten adott nekünk, sem megfelelő a számunkra, nem ad jó dolgot. Remember in the Corinthian church. A korintusi gyülekezetben the people had the spiritual gifts. Minden ember megkapta a szellemi ajándékokat. But some of the gifts were actually not helping them. De némelyik ajándék nem volt számukra hasznos, nem segítette őket. Because they weren't being properly directed. Mert az embereket nem irányították megfelelően. Or there was, just anything goes in the service. És mindenféle csak úgy megtörtént a szolgálat alatt. And so Paul writes, 2 chapters giving some instructions on how to regulate the gifts. Ezért Pál 2 fejezetet is írt arról, hogy hogyan kell használni a gyülekezeti ajándékokat. And sometimes people don't like it if you correct them. Az emberek gyakran nem igazán szeretik, hogyha kiigazítod őket. But it's our job, isn't it? De sajnos ez is a munkánkhoz tartozik. One time I was preaching. Prédikáltam egyszer. Just like here. Ugyanúgy, mint itt álltam. And a man who I have never seen before. És egy férfi, akivel azért soha nem találkoztam. Came up to the front, took my microphone and said, I have a word from God for the church. És aztán egy férfi, akit soha nem láttam, kijött előre, megfogta a mikrofonomat, és azt mondta, hogy Isten adott nekem egy igét. It happened so fast. Suddenly he's standing in front of the church. Olyan hirtelen történt, egyszer csak ott állt a gyülekezet előtt. And so I had to stop it.
És ezt meg kellett valahogy állítanom. I said, no, sir, I don't know you. Nem ismerem magát. Can we talk after? We'll talk privately after the meeting. Mert mi lenne, hogyha négy szemközt beszélnénk a gyülekezeti alkalom után? Well, I have a word for the church. De hát hoztam egy igét a gyülekezet számára. No, you do not now. De nem most, mondtam neki. And so, he was not happy. Hát nem volt boldog. But these are the things we have to be aware of. De ezekkel a dolgokkal is tisztában kell lennünk, és figyelnünk kell. Most of the time it's not that obvious. Bár többnyire nem ennyire nyilvánvaló. Most of the wolves will sneak in and try to influence the sheep in another way. Néha eléggé hátuljövős módon próbálják megbefolyásolni a gyülekezeti tagokat. And Jesus said there would be wolves. Jézus azt mondta, hogy lesznek farkasok. Pastors, one of your jobs is to fight off the wolves. A pásztoroknak pedig az elsőleges feladatai közé tartozik legyőzni a farkasokat. It's not a fun job. És ez nem egy bulis munka. Most of the time you just got to show them your teeth. Néha ezeknek a farkasoknak meg kell mutatni a fogaidat. And let them know that you're watching. És felvilágosítani őket arról, hogy figyelsz. Most of the time that's enough. Többnyire elég szokott lenni a figyelmeztetés. But that rod that the shepherd carried out with the sheep? Rod? Sticks. Stick. Yeah. De ugye a pásztor vitt magával mindig egy botot. He would drive off the wolves if he had to. Amikor terelte a nyájat, hogy elkergesse vele a farkasokat. Or he'll send one of his dogs after him. Vagy esetleg a kutyát uszította rá. So it's one of the things we don't like to do. Ezek azok a dolgok, amiket például nem igazán szeretünk megtenni. But no one should be allowed to disrupt the sheep. De senkinek sem szabad megengedni, hogy megzavarja a bárányokat. The sheep should be able to know that they're safe. A nyájnak tudnia kell, hogy biztonságban van. And that they're not in a place where anything could go on. Hogy nem olyan helyen vannak, ahol bármi megtörténhet. That's part of structure. That's part of having some leadership. Ez része annak a rendnek, amit teremtetek a vezetésetek által. I had to grow in this. És bizony fel kellett nőnöm When I was a young pastor, a lot of bad things happened. Amikor kezdő pásztor voltam, sok rossz dolog történt. And I learned the hard way that it was my job not to let it happen. És tehát nehéz úton tanultam meg azt, hogy az én feladatom az, hogy ne engedjem, hogy ezek a dolgok megtörténjenek. And sometimes you have to tell people a hard thing. Néha keményen kell szólni az embereknek, mert nehéz dolgot kell nekik megmondani. I love to love people and hug them. Szeretem szeretni az embereket, megölelni őket. It's not my nature to correct people. Nem a természetemhez tartozik az, hogy kiigazítsam az embereket. But the Lord said, yes, but it's your job. De Isten meg azt mondta, hogy de igen, Okay. ez is a te munkád. So I do it. Tehát megteszem. But it took a long time to learn it. De sok időbe tellett, míg megtanultam. And just being aware in the spirit. Tisztában kell lenni szellemben, My church split a couple times. hogy milyen következményekkel járhat, ha nem vezet az ember. A gyülekezetem tehát a gyülekezetben többször szakadás volt. One time I lost all of the youth went with this guy. Volt egy fickó, aki az összes fiatal embert elvitte. I felt like somebody had stabbed me in the heart. Úgy éreztem, hogy szíven szúrtak. When that youth leader who I trusted took the youth away from the church. Amikor az ifjúsági vezető, akiben megbíztam, elvitte a teljes fiatalságot a gyülekezetből. And I learned a lot of things. Sok dolgot tanultam. And I remember the Lord said, you have to build teams. Aztán az Úr azt mondta nekem, hogy csapatokat kell létrehoznod. He said, every time you do something alone, you're not very strong. Mert azt mondta nekem az Úr, hogy ha egyedül csinálom a dolgokat,
akkor nem vagyok annyira erős. And I saw how Moses his arms were raised up by, every time he held his arms up, Joshua was winning the battle. Aztán ugye Mózes jutott az eszembe, hogy minden egyes alkalommal, amikor feltartotta a kezét, akkor győzött a zsidó sereg. Ugye Mózesnek is felemelték a karjait. I'll go about 10. Moses raised up his hands. Minden egyes alkalommal, amikor Jézus felemelte a kezét, Izrael győzött. And his arms got tired. Viszont a karjai elfáradtak. And then the enemy starts winning. És akkor az ellenség kerekedett felül. So what did they do? Mit csináltak tehát? Aaron and Hur Áron held up his arms. feltartotta Mózes karjait. They held up his arms. Segítettek neki tartani a karját. That was one of the first examples of having a team. Ez volt az első példa arra, hogy egy csapatként dolgozzanak. Some people that they're holding up your arms. Vannak emberek, akik feltartják a karjaidat. Eva, I to myself, it is so good to have people supporting you. És azon gondolkodtam, hogy milyen jó dolog, hogy vannak, akik támogatnak. You know, when one is weak, the other might be strong. Mert amikor az egyik gyenge, a másik erős lehet. You know, and so this is a principle that we try to build into our church. Ez egy elv, és erre lehet építeni egy gyülekezetet. That they built a team. Mert létrehoztak egy csapatot, amiben meg van szervezve. And we're doing this in all the areas. És a gyülekezeti élet minden területén csinálja ezt. I have a top team in my church. What? A team, a main team for. Van egy fő csapat, igen. Enoch's in my team and 3 other people. Élok és még 4 másik ember. And we meet, you know, about every 3 weeks, 3-4 weeks. 3-4 hetente találkozunk. And we talk about the whole church. És az egész gyülekezetről beszélgetünk. And then they all have their teams under them. De nekik is vannak csapataik. So all of the ministries are in teams. Tehát az egész gyülekezet valójában ilyen tímekben, ilyen csoportokban működik. And there's no team that doesn't have a leader that somehow relates back to the top team. És nincs olyan csapat, aminek ne lenne egy vezetője, aki valamilyen módon visszacsatolást ad a vezetőnek. So in my meeting I tell my team what we're doing. Én elmondom az én csapatomnak, hogy mi a feladat. And they pass it on to the rest of the teams, to their teams. Ők továbbadják. And so the whole church they understand that's our new culture now. Ez az új kultúránk, hogy így a vezetők egymásnak átadják az információt. It's taken years. Évekig tartott, hogy ezt a rendszert kialakítsuk. And we're still not finished. És mi mindig nem végeztünk vele. But I have hope that, you know, we're going the right way. De remélem, hogy a megfelelő úton haladunk. Because I really believe it's biblical. Hiszem azt, hogy ez biblikus. You know, 2 are stronger than 1. Hogy 2 erősebb, mint 1. And the husband and wife team is the strongest team. És a feleség férj csapat a legerősebb csapat. They can go anywhere in the world if they have each other. Hogyha együtt vannak, akkor bármit meg tudnak csinálni a világon. But we can all work in teams. De mind tudunk csapatokban működni. And grow even more. Hogy még inkább növekedjünk. And there's so many reasons, there's so many benefits to this. Nagyon sok előnye van ennek. Because I don't have to do all the thinking anymore. Mert nem kell nekem mindent kitalálni. I just ask questions. Én kérdezem. I make them think. Mert gondolkodnak. You get tired of thinking for everybody. Nagyon fárasztó egy idő után, hogy mindenki helyett te gondolkozol. And now I'm able to say, you figure it out. Most már képes vagyok azt mondani, te találod ki, jó? Te találod ki. Just start working very independently. Tehát nagyon egymástól függetlenül is tudunk dolgozni. It's like they know now I have to build
my area. Mindenki a saját területét építi. It's their project. Mert az ő projektjük ez. And I just come and enjoy everything that's going on. Én meg jövök és élvezem azt, ami történik. We have gifted people in our midst. Mert ajándékkal telt emberek vannak közöttünk. We have smart people. Okos emberek. You have smart people in your churches. És nektek is okos emberek vannak a gyülekezetekben. Some of them are just sitting on their gift. Csak néhányan egyszerűen ülnek a babérjaikon meg az ajándékon. And they just need a little encouragement. Egy kis bátorításra van szükségük. They just need a little opportunity maybe. Egy kis lehetőségre talán. To see that, hey, God can use me. Hogy lássák, hogy Isten tudja őket használni. But many people don't believe God can use them. Sokan azt hiszik, hogy Isten nem tudja őket használni. Because they compare themselves. Mert összehasonlítják magukat másokkal. Or because maybe their parents told them they have no gifts. Vagy mert a szüleik azt tanították nekik gyerekkorukban, hogy semmihez nem értenek, nem jók semmire. I was blessed to have a father who was very encouraging. Áldott voltam egy olyan apával, aki nagyon is bátorító volt. He believed in me. És hitt bennem. That's to me what a real father is. Szerintem ilyen egy igazi apa. A real mother. És ilyen az igazi anya is. Who believes in you. Aki hisz benned. That's what our children want. Mert a gyerekeink ezt akarják. They want to know that we believe in them. Hogy tudni akarják, hogy hiszünk bennük. My father told me, I believe you could do anything you put your mind to. Apám azt mondta nekem, hogy akármit a fejedbe veszel, azt meg is tudod valósítani. When I was a teenager, brand new car. És rám bízta a vadi új kocsiját. 16 years old. 16 éves voltam. Brand new car. Egy vadi új autót adott oda 2 weeks édesapám. before I had wrecked mine. 2 héttel azután, hogy a sajátomat tönkretettem. To me, that's almost unbelievable. Számomra ez hihetetlen. But I think God wants us to have that kind of love in the church. És úgy gondolom, hogy Isten azt akarja, hogy ilyen típusú szeretet legyen a gyülekezetben is. That we give people a new chance. Hogy új lehetőséget adunk az embereknek. That we never stop believing in them. Hogy nem adjuk föl a beléjük vetett hitet. That we forgive them. Hogy megbocsátunk nekik. That we invest in them. És hogy beléjük fektetjük, and give them a new chance. hogy új lehetőséget kapnak. Even if they blew the last chance. Még akkor is, hogyha elbaltázták az előző Isn't that what Jesus did? Hiszen mit tett Jézus? Peter denied the Lord. Péter megtagadta az Urat. Said, I don't know him, I don't know him, I don't know him. 3-szor is azt mondta, hogy nem ismerem. And went off. És elment. Jesus dies, raises from the dead. Jézus meghalt, feltámadt a halálból. Peter says, forget this, I'm going fishing. Péter azt mondta, hogy megyek halászni, nem érdekel engem semmi. The first person Jesus is asking about is Peter. De Jézus Pétert kérdezte először, hogy hol van. He comes to Peter. És elmegy Péterhez. He says, Peter, do you love me? Azt mondja neki, Péter, szeretsz engem? You know, Lord. Tudod, Uram. Jesus said, feed my sheep. Akkor etesd a bárányaimat. Ezt mondta neki az Úr. He says this like 3 times to Peter. És ezt 3-szor elmondja Péternek. He's letting Peter know, I believe in you. Azt mondja Péternek, hogy hiszek benned. We're not even going to talk about what happened back there. És nem is fogok beszélni arról, ami eddig történt. Because I need you now. Mert szükségem van rád. Isn't that awesome? Hát nem csodálatos ez? Isn't that our Jesus? Ez a mi Jézusunk. Who gives this man a new chance. Aki új lehetőséget ad ennek az embernek. And Peter becomes this powerful, man of God. Péter pedig hatalmas lesz Istenben. Jesus saw beyond his failures, beyond his faults. Mert Jézus túllátott Péter hibáin. He didn't see him how he was, he saw him how he could be. Azt látta, hogy milyen lehet. I'm done, I'm going to close. I've gone way over. God bless you. Az Úr áldjon.
Végeztünk. Some encouraging things, nothing new, Bátorító dolgokat mondtam nektek, semmi újdonságot, but maybe a reminder, de talán emlékeztetőt adtam, maybe one or two new things. talán mégis egy-két új dolgot mondtam. You know what the biggest gap in the world is? Like distance. I just want you to The biggest gap in the world, is knowing a thing and actually doing it. A legnagyobb különbség a világon aközött van, hogy tudsz valamit, és hogy valóban meg is teszed el azt. We start out when we don't know something. Úgy kezdjük, hogy nem tudunk valamit. And then we hear it. Aztán halljuk, We learn it. megtanuljuk, We have it here. benn van a fejünkben, But the big gap is down way up here to where we're actually doing what we know. de mégis aközött van a legnagyobb különbség, hogy tudunk valamit, és meg is cselekedjük-e azt a dolgot. How many Christians say, I know this, I know that. Megkérdezték, mondja azt, hogy igen, ezt is tudom, meg azt is tudom. Yeah, are you living it? Are you doing it? Oké, de hogy megéled-e ezt a dolgot, csinálod-e? And I'm one of these persons, I don't just want to know it, I want to do it. Én meg olyan ember vagyok, hogy nem csak tudni akarom, hanem meg is akarom cselekedni. I want to master it. El akarom sajátítani a tudást. And so it takes me so long sometimes. És néha olyan sokáig tart. I get excited about something I learned. Mert lenyűgöz valami, amit tanultam. And I try to do it. És megpróbálom megcselekedni. And it works a little bit. És egy picit működik. And I'm like, I know this is true, this has to work. És úgy ülök vele, hogy de hát tudom, hogy ez igaz, ennek működnie kell. And so I try it again. Tehát megpróbálom újra. I going forward. Előre kell menni. Because I don't go back. Nem megyek vissza. There's nothing back there. Mert a múltban nincs semmi. I'm not going to go back to my old easy way. Nem fogok visszatérni a régi dolgaimhoz. Because that wasn't too much fun either. Mert nem volt annyira jó az. Did you ever hear of a man named Lester Summerall? Lester Summerallról hallottatok? You heard of him? He was a good friend of Brother Hagin. Régen testvérnek volt jó barátja. They were real close friends. Közeli barátok. And Lester Summerall had a big car. És ennek a férfinak, Lesternek egy nagy autója volt. And he refused to drive his car in reverse. És sose akart rüverzben használni az He would autót. only go to a restaurant where he could come in and drive back out the other way without having to go backwards. És csak olyan étteremhez volt hajlandó elmenni kocsival, ahol bejött, leállított az autót, és így mehetett tovább, tehát nem kell rüverzbe mennie. When he built his house, Úgy építette a házát, and he built a garage, és a garást is, he put a door on each end hogy a garázs mindkét oldalán volt ajtó. so that he would never have to go backwards. De sose kell rüverzbe közlekedni. That was his life's mentality. Mert ez volt a hozzáállás az élethez, I only go ahead. hogy csak egyenesen előre megyek. Meg kell tanulnunk. We can and we will learn them És meg is fogjuk tanulni őket, és képesek vagyunk if we rá. don't give up. Hogyha nem adjuk fel. And we're going to go to the next level. És a következő szintre lépünk. In Germany, in Hungary, Németországban, Magyarországon. we're going to see the glorious Church of Jesus Christ, Az Úr dicsőséges gyülekezetét fogjuk látni, because we're going to go step by step and be the overcoming church. mert lépésről lépésre haladunk előre, és a győzedelmes gyülekezetté Again, válunk. thank you, and I hope Köszönöm, everyone enjoys their little break. And thanks for coming köszönöm, hogy eljöttetek. from all the places. I'm anxious to hear more about your churches. Kíváncsi vagyok a gyülekezetetekre. And so, God bless you, Eva. Az Úr áldjon benneteket.